Most már próbálkozzon Piller. Ez itt álló háború. Piller azért valahogy begyötri, és egy lövőhelyzet, gól! Remili duplája! Hát itt kérem, Gellei Imrének meg kell majd fejteni egy-két dolgot, hogy Piller abból a helyzetből hogy tudott úgy kikeveredni, hogy beadhassa, és hogy maradhatott teljesen üresen Mohamed Remili a másik oldalon. Ezek itt megfejthetetlen dolgok. Na de beszéljünk inkább a pozitívumokról. Remili Mohamed második gólját szerzi a Vasasban az első mérkőzésén. És nagyon érett ez a gól, megérdemelten lett 2-0. Nézzék meg Pillert, Szabó nem bántotta, itt pedig mindenki behúzódik. Remili kapásból elvállalja, mutatja is Csernyánszki, gyerekek, hát hogy maradhatott ennyire üresen Remili? Jó kérdés, a válasz a kapuban.